Vörös Sándor Általános Iskola alsós csoportja, másodikos, harmadikos és negyedikes gyerekek. 3 műsorszámmal készültünk. Petőfi Sándor Megy a juhász szamáron című versét, a Gimes együttes dolgozta föl. Csúcsa Peti fogja kísérni a gyerekeket. Második műsorszámunk Vörös Sándor Marasztaló című versének a megzenésítése, és a harmadik pedig a Házasodik a Lapác című népköltés, aminek a dallama egy ciprusi népdal. És Halász László fog minket kísérni harmonikán a másik versen.